Az Európai Parlament júliusi ülésén egy sor szociális rendelkezést fogadott el. Olyan jogi normákról van szó, amik első látásra, első pillantásra technikai jellegűek, de valójában megkönnyítik a polgár hozzáférését azokhoz a szociális juttatásokhoz, amelyre az adott országban, az adott tagországban jogot szerzett. Ez teljesen egyértelműen megkönnyíti azt, hogy a polgárok hozzájussanak ezekhez a juttatásokhoz, akár családi pótlékról, akár táppénzről, akár a nyugdíjakról, akár a munkanélküli segélyről van szó a másik tagországban is. Annak következtében, hogy az Európai Unió és a tagországok áttérnek az elektronikus információcserére, meghatározva azt, hogy hol vannak azok a pontok, ahol a polgár közvetlenül információt kap, arra vonatkozóan, hogy hova forduljon és mit kell tennie, hogy ezeket a juttatásokat megkapja. Egyszerűbbé válik és gyorsabbá válik az ügyintézés. Azt várjuk tőle, hogy a polgár jobban érezze azt, hogy a szociális rendszer, a szociális ellátórendszer érte van és igazságos.